Sok szeretettel köszöntelek a Karrier Navigátor második videoblogjában, melynek a témája az, hogyan szerepelhet sikeresen egy állásinterjún. Tehát ma pontosan ezt a témakört fogjuk körbejárni egy kicsit, mit tegyél azért, hogy egy felvételi beszélgetés annyira jól sikerüljön, hogy végül megcsörögjön a telefon és téged válasszanak az adott pozícióra. Tehát én erről fogok ma beszélni egy pár percben. Megnézzük, mi az a 7 fontos összetevő, mi az a 7 fontos kulcsfontosságú terület, amire érdemes figyelmet fordítanod, hogy egy felvételi beszélgetésből egy igazán kedvező ajánlat szülessen. Az első tippem lesz számodra az, és ezt mindenképpen javaslom, hogy tarts szem előtt, hogy amikor megcsörön a telefon, és időpontot egyeztetnek veled egy pozícióval kapcsolatban, akkor te azt döntsd el 100%-osan, hogy ez téged valóban érdekel, vagy csak azért mennél el, mert egy kis tapasztalatszerzésnek jó lesz. Hidd el nekem, hogy érdemes szűrnöd a felkínált lehetőségek közül, és csak arra elmenned, ami valóban releváns, ami után valóban tudsz lelkesedni, mert csak azokon a beszélgetésen fogsz tudni jól teljesítményt nyújtani. És különben is egy olyan interjún, ami számodra teljesen érdektelen, teljesen felesleges részt venned, hiszen úgy is tudod, hogy nem vállalod be az adott munkát. Érted azt mondom, hogy először is döntsd el, hogy valóban szeretném azt, valóban érdekes a pozíció, valóban belevág azokba az elképzelésekbe, ami számomra fontosak az elkövetkezendő 3 évben. Ha így van, akkor menj el, de ha nem, ha tényleg érzed, hogy ez nem lehet érdekes, akkor inkább mondd azt, hogy köszönöm szépen a lehetőséget, de ezt most inkább hagyjuk. És amikor eldöntötted, hogy tényleg mennél, most tényleg érdekes, akkor viszont jöhet a munka érdemi része, akkor pedig készülj fel rendesen, és a felkészülésnek az egyik legfontosabb része az, hogy leellenőrzöd a munkáltatót és az interjúztatót is. Tehát nézd meg azt a céget, ahova mész, a Google tényleg az egyik legjobb barátod lesz, illetve nem csak az interneten, meg nyomtatott sajtóban is annyi információ érhet el manapság, hogy le tudod őket nézni, hogyha te utána nézel annak, hogy milyen projektjeid vannak, milyen beruházásokat terveznek, hol voltak jelen a közösségi médiában, vagy egyéb platformokon, illetve az interjúztatódat is le tudod ellenőrizni manapság a LinkedIn-en, a Facebookon, meg tudod nézni a fő mérföldköveiket, illetve ha bármit tettek, arra tudsz reflektálni. És ez nagyon jó pont lesz. És előnybe kerülhetsz a többiekkel szemben. Tehát tedd bele ezt a plusz munkát, és készülj fel rendesen. Amikor eljön az interjú napja, akkor figyelj oda, hogy pontos legyél, és ha ott vagy, akkor fókuszáltan figyelj végig, és tedd oda magad. Sajnos én annak idején friss diplomáson párszor elkövettem azt a hibát, hogy nem vettem komolyan a dolgokat, nem készültem fel, le se ellenőriztem pontosan, hogy jutok az adott irodába, és egy késés az óriási hátrány. Azt nagyon nehéz megbehozni, ott te hátrányból indulsz, és eleve egy stressz helyzetbe kergeted magad. Teljesen felesleges, inkább indulj el időben, és érkezz pontosan. Az öltözködésedre is érdemes kicsit így átgondolnod, megtervezned. Nem azt mondom, hogy óriási frakban kell megjelenni, de igenis egy jó pont lehet, hogyha sikerül elegánsan, stílusosan érkezned. Én mindig azt mondom, hogy inkább öltöz túl az alkalmat, mint alul. Tehát egy farmer póló helyett egy ing az uraknak, illetve a hölgyeknek egy jól megválasztott kosztüm, vagy egy csinos, visszafogott felső, az egy jó benyomást tud kelteni. Tehát egy jól öltözött emberre mindig úgy tekintenek, hogy felruházzák olyan tulajdonságokkal tudat alatt, amik nem is biztos, hogy helytállóak. Tehát igenis előnyt élvez az, aki jól öltözött, és egy stílusos megjelenése van. És mielőtt elindulnál, mielőtt részt vennél az interjún, előtte szánd rá az időt, hogy tisztába kerülj az erősségeiddel. Gondold át a múltbéli tapasztalataidat, a munkában elért eredményeidet, illetve akár visszamehetsz a tanulmányokig, és nézd meg, hogy mik voltak azok a területek, ahol te jól teljesítettél, hol hoztad ki magadból a legtöbbet, és utána erre tudod felépíteni a programodat, erre tudsz reflektálni, és gyűjts ki azokat a történeteket, amikor te igenis jó eredményeket értél el. Erre szánd az időt, mert
mert ez lesz a legerősebb ütőkártya a kezedben. Készülj fel a várható kérdésekből is, mert lesznek, és én azt mondom neked, hogy az interjú 80%-a egy bizonyos sablon köré épül. Tehát 4-ből vagy 5-ből 4 interjún elhangzik a mutatkozzon be pár mondatban kérdés, mik a fő erősségei, mit tervez saját magával kapcsolatban a következő 3 évben. Hát ezekre nagyon egyszerű felkészülni, mert ezek több mint valószínűleg előfordulnak. Írd fel magadnak a válaszokat, vagy akár egy barátoddal, vagy akár egy tanácsadóval dolgozz ki a válaszokat, és előnybe fogsz kerülni a többiekkel szemben. Neked is legyenek kérdéseid, nagyon-nagyon rosszul tud kijönni, amikor ott ülsz a végén, megkérdezik tőled, hogy annak van esetleg kérdése felénk, és te ott ülsz, és nem jut eszedbe semmi. Tehát igenis érdeklődj, hogy néz ki a betanulás, hogy néz ki a kezdés, mik a terveik, milyen a csapat, hányan vannak, szeretnének-e bővülni, mik a fő tervek, célok, illetve érdeklődj, ezt nagyon szokták szeretni, hogyha továbbképzésekkel kapcsolatban, akár nyelvtanulás vagy egyéb készségfejlesztéssel kapcsolatban teszel fel kérdéseket. Az utolsó tanácsom ebben a videóban az, hogy tényleg csak add önmagad. Ez a legfontosabb. Tehát egy állásinterjú az mindig egy új lehetőségnek a kapuja, és ha elkezded megjátszani magad, vagy elkezded ferdíteni a valóságot, az nem jön ki ott. Tehát tényleg add magad, próbáld ki magadból kihozni a legtöbbet, és állj pozitívan az egészhez, és ide nekem meg fogja ezt hozni az eredményét. Köszönöm szépen, hogy megnézted ezt a videót, a leírásban elhelyezek linket, ahol további cikkeket találhatsz. Találkozunk a következő epizódban.